May we kindly start the proceedings, please? Excellency Dr. Imre Lazar, Excellency Dr. Ferenc Ruzsa, Excellency Dr. István Perczel, Excellency Ms. Katalin, Aklan, Excellency Dr. Maria Nigeshi, Excellency Dr. Rama Yadav, distinguished guests and colleagues. I welcome you all to this auditorium today. Today we are gathered here and we are going to celebrate and commemorate the 152nd anniversary of birth of Swami Vivekananda and the Vedanta Day. This program is being conducted under the aegis of Vedic Society of Hungary. Swami Vivekananda was an illustrious son of India. He lived a very small life, but he left a very indelible print on the world stage about India, India's culture, philosophy. He lived from 12th January 1983 till 4th July 1902, and he attained Mahasamadhi at a very early age. He was the chief disciple of Saint Ramakrishna. Would you like to? Better I go through this and then the announcement parts we can cover this. So he was the chief disciple of Saint Ramakrishna. He was instrumental in introducing Indian philosophy of Vedanta and Yoga to the Western world. He raised awareness about Hinduism and its revival. Swami Vivekananda contributed to the concept of nationalism in a great way. Swami Vivekananda founded Ramakrishna Math and Ramakrishna Mission. He was an inspiring speaker and his speeches are well known all over the world, and one of the best speeches that he gave was at the Parliament of World Religions in Chicago in 1893. His birthday is celebrated as National Youth Day in India. Today's program it consists of a panel discussion on the life and philosophy of Swami Vivekananda. We have three distinguished speakers who will be speaking: Dr. Ferenc Ruzsa from HE University, Dr. István Perczel, he is from CEU, and Ms. Katalin Aklan. She is an Indologist and a PhD student. All of the speakers will be speaking for about 10 minutes each, and the concluding discussion will be from His Excellency Ambassador of India. Thereafter, we are going to have a break of 15 minutes for refreshments at the exhibition hall below. Tehát az előadások után lesz egy negyedórás szünet a lenti szinten található kiállítóteremben. We have displayed some books, photographs and other materials on the life of Swami Vivekananda there. Könyvek, fényképek Swami Vivekananda életéről. You are all requested to kindly see the book exhibition and purchase any of the books and materials that you may like. Mindenkit megkérünk, hogy fáradjon le, tekintse meg a kiállítást, és kedve szerint válogasson és vásároljon a könyvekből és egyéb anyagokból. The proceeds of the sale for these books and other material will be going for charity. A pénz felajánljuk jótékony célokra. After the break, we'll resume here again and we'll be screening a film titled Adi Shankaracharya. This will be subtitled in Hungarian. Utána az Adi Shankaracharya nevű filmet fogjuk itt megtekinteni magyar felirattal. The duration of this film is about 120 minutes approximately. Körülbelül 2 óráig fog tartani. I have one more important announcement to make. We are in the to commemorate today's event and to
have it as a more memorable day, we are going to organize an essay exhibition on the topic Vedanta and teachings of Swami Vivekananda. A mai esemény emlékezetére egy eszéíró pályázatot fogunk írni, melynek a címe Vedanta és Vivekananda tanításai. All of you who are up to the age limit of 35 years can participate in this essay exhibition. 35 év alatt mindenki részt vehet benne. And the essay should be up to the 500 to 700 words each. 500 és 700 szó között legyen a terjedelme. The essay can be written in any of the languages, say Hungarian, English or Hindi. Viszont lehet magyarul, angolul vagy hindiül. We request you all to send the entries within next 10 days, that is up to 22nd January 2015. 10 napon belül, azaz 2015. január 22-éig kérjük a pályaműveket. The best 5 entries out of the entries that we receive will be published in our bi-monthly magazine Amrita. Az 5 legjobbat a 2 havonta megjelenő magazinunkban megjelentetjük. The entries in Hindi and English will also be published in the magazine of Ramakrishna Mission that is published from India. A hindi és angol nyelvű pályaműveket a Ramakrishna Mission kiadványában is megjelentetjük Indiában. Writers of the selected entries will be given suitable prizes soon. Hamarosan megfelelő díjakat is meghirdetünk. So all of you are requested to kindly participate in the essay competition, as just now I mentioned. Úgyhogy mindenkit megkérünk, hogy vegyen részt ezen a lehetőségen. So now we start the program with 3 discussions, a panel of 3 discussions, starting with Dr. Ferenc Ruzsa, and thereafter Dr. István Perczel and Ms. Katalin Aklan. Dr. Perczel will be using his slides to explain his discussion. Thank you very much. We start off with the discussion. Thank you. Úgyhogy most a 3 előadás következik. Köszönjük szépen. Your Excellencies, friends, colleagues, ladies and gentlemen, if I understand correctly, my job is here to speak in 10 minutes in 2 languages. That means lecture in 5 minutes. That's a thing I've never done before. Hopefully, this will be the last time. Can I be heard without speaking into a microphone? Is it okay without the mic? Yes. Because I really do hate microphones, although I can use them. Okay, so Swami Vivekananda was perhaps the first really well-known Indian philosopher, saint, yogi, mukta or whatever, especially since this World Parliament of Religions in Chicago. He wrote quite a number of books, and of course, as a traditional Vedantist sannyasi, he was mostly publishing what he thought is traditional Vedanta. But that was not always the case. So he had editions of his own, and perhaps one of the more interesting editions is of an ethical nature. He thought that there is something fairly general about our basic convictions about ethics, what is proper and what is not. In the details there are differences, but the fundamental insights are similar all over. And he thought that it needs an explanation, a philosophical explanation, a physical explanation, and he thought that the only place where you can find such an explanation is in Vedanta. Well, let me quote him. The Vedanta philosophers discovered the basis of ethics. All religions have taught ethical precepts such as do not kill, do not injure, love your neighbor as yourself, and so on.
Yet none of these has given the reason why should I not injure my neighbor. To this question there was no satisfactory or conclusive answer forthcoming until it was evolved by the metaphysical speculations of the Hindus, who could not rest satisfied with mere dogmas. So the Hindus say that this Atman, that is the self, is absolute and all-pervading, therefore infinite. There cannot be two infinites, for they would limit each other and would become finite. Also, each individual soul is a part and parcel of that universal soul, which is infinite. Therefore, in injuring his neighbor, the individual actually injures himself. This is the basic metaphysical truth underlying all ethical codes. So the idea very simply, because according to Vedanta, there is only one thing in all respects. You may call it Brahman, you may call it Atman, that's the same. That means all of us have a soul, but unfortunately all of us have only one soul, and that's the same. So if I kick you in the ass, I'm kicking myself in the ass. And that's why you should love your neighbor. Well, of course, one might think that this is not necessarily the most convincing explanation why we should love each other. But in any case, it's interesting to know that it's coming from Vedanta. Is it? Paul Hocker, one of the best-known Indologists of the 20th century, just not the best-known, but one of the best, a German Indologist, wrote a paper on the problem, and in his paper, Schopenhauer and Hindu Ethics, he has shown that Vivekananda took this wonderful idea from the only really important European Vedantist, this Paul Deussen, who lived a little more than a century ago. So he demonstrated that Vivekananda learned this idea from Deussen, who said that this is Vedanta. That's what Deussen said. Thou shouldst love thy neighbor as thyself, says the Bible. But why am I expected to do this, since I have feelings in myself and not in someone else? Because the Veda adds in explanation, in truth, your neighbor is your own self, and what separates you from him is mere illusion. No, Vivekananda was an authentic Hindu Vedantist. Deussen was a very, very great scholar and a very, very great Vedantist. Unfortunately, again, it's not only that Vivekananda learned this from Deussen. Deussen learned this from Schopenhauer, and not from the Vedanta. Quite sorry about that, but that's a fact. That's what Schopenhauer wrote. Of course, Schopenhauer loved the Upanishads a lot, so he was inspired by it. So that's what Schopenhauer wrote. My real inner being exists in every living being as directly as it reveals itself to me alone through my own self-awareness. In this recognition, expressed in Sanskrit with the standard formula Tat Tvam Asi, meaning that art thou, that emerges as compassion, which is the basis of all genuine, that is unselfish virtue. So the situation as shown by Paul Hocker is that this universal grounding of all ethics from Vedanta is coming from Schopenhauer. Still, it's a very nice idea. Now, I would have quite a lot of interesting things to say about the Upanishadic roots, or the contrary, of this idea, which I cannot do, because I ran out of my time. For all of you who can understand only English, thank you for your attention. And now I'm trying to say the same thing in Hungarian. Okay. Most akkor azok kedvéért, akik tehát angolul nem tudták ezt követni, vagy eleve nem is akarták, mert minek, és én meg kibabrálok velük magyarul röviden. Tehát a Vivekananda, aki az Indiából, Európába, Amerikába
a klasszikus hinduizmus mélyebb üzenetet elhozó emberek közül az első és legfontosabb volt. Tehát különösen a chicagói a Vallások Világparlamentje rendezvényen keltett némi feltűnés. Azon kívül, hogy elhozta ezt az üzenetet, amit a saját Sri Ramakrishától tanult Vedanta tradícióval merített, meg hát olvasott is hozzá, tehát elhozta ezt az üzenetet, nem egyszerűen elhozta és népszerűsítette, ez egyébként egy rendkívül fontos esemény sorozat az indiai kultúra európai befogadásában, hanem rengeteg könyvet is írt, amiben helyenként érdekesnek, eredetinek tűnő megfogalmazásai is vannak, és ezek közül az egyik igen fontos, Vivekanandának az az ötlete, hogy a mindenfajta etika, morál, vallási, erkölcsi természetű vallási parancsot, közös alapját ő megtalálja a Vedanta filozófiában, és pedig egy metafizikai alapot, tehát hogy a parancsolatoknak, a normatívának egy nem parancsolat formájú, hanem metafizikai leíró magyarázatát találná, és pedig a következőt olvassuk nála. Tehát ez Vivekananda műveiből, kis és hetes utla fordítás. A Vedanta filozófusok felfedezték az etika alapját. Minden vallásban vannak ugye etikai szabályok, ne ölj, ne árts, szeress fel barátodat, mint te magadat, stb. Ám egyikük sem adta ezeknek magyarázatot. Miért ne ártsak fele barátomnak? Erre a kérdésre nem jött kielégítő vagy végleges válasz, amíg a hinduk metafizikai spekulációiban ki nem voltak. A hinduk nem elégedhettek meg a puszta dogmával, ezért azt mondják, hogy az átman, vagyis az én magam, abszolút. És minden betölt, tehát végtelen. Na most lehetetlen, hogy két végtelen legyen, hiszen egymást korlátoznák. Továbbá minden egyes egyéni lélek eszenciális része az egyetemes léleknek, ami végtelen. Következésképpen, ha fele barátjának árt az egyén, valójában önmagának árt, ez az alapvető metafizikai igazság húzódik meg minden erkölcsi szabályrendszer mögött. No, ez tehát a maga módján viszonylag újdonságnak tűnik az európai filozófiai tradícióban, de hát az igazán érdekes vonatkozása ez a történeti állítás, ez egy Vedanta alapú gondolat. A probléma vele az, hogy mint azt Paul Hacker egy 1946-os cikkében már kimutatta, a dolgot Vivekananda Paul Deussentől tanulta. Paul Deussen, aki talán a legnagyobb európai Vedántin volt, de nem csak Vedántin volt, ugye egy egyetemes filozófia történet könyvet írt, a 19. század végének igen jelentős német filozófus és filozófia történet. Szóval, hogy ezt Paul Deussentől tanulta ezt a dolgot, nem ő maga hálózta ki a Vedántából, és ez bizonyítandó lehet idézni Deussentől sok minden, de például ezt a három mondatot. Szeress fele barátodat, mint te magadat, így a Biblia, de miért kellene így tennem, hiszen az érzéseim önmagamban vannak, és nem valaki másban. Azért teszi hozzá a Véda magyarázatul, mert valójában a fele barátod te magad vagy, és ami elválaszt tőle, az puszta illúzió. Ez tehát egy nagy európai Vedántintól származik, a probléma azonban az, hogy ez a nagy európai Vedántinak itt a Védára hivatkozik, önmaga ezt Schopenhauertől veszi az ötletet, aki persze az Upanishadok nagy rajongója volt, tehát természetesen indiailag motivált a gondolata, és akkor ez egy Schopenhauer idézet nagyjából bezárásként szinte valódi belső lényen benne van minden eleven lényben, épp oly közvetlenül, ahogyan egyedül az én számomra feltárul a saját öntudatomban. Ezt a felismerést szanszkritul a tattva-masi állandó formulájával fejezik ki, ami azt jelenti, az vagy te. Ez a felismerés jelenik meg együttérzésként, ami pedig minden igazi, az az önzetlen erény alapja. Ez tehát egy Schopenhaueri gondolat, ami így ebben a formájában gyakorlatilag nem lehető fel a Vedanta tradícióban, és ha nem beszéltem volna már rég túl az időmet, akkor most elmagyarázom, hogy mi az, ami ebből mégis fel lehet, és hogy lehet, de igen, nem fér bele az időben, úgyhogy köszönöm szépen az eddigi időt.
continue where we have abandoned. And I will try to shed a little bit more light on the same question. But first, about the life of Swami Vivekananda. Köszönöm szépen, hogy pontosan erről a témáról beszélt, ami engem is annyira izgat. Ehhez szeretnék kapcsolódni, de előtte egy eseményről szeretnék beszélni Swami Vivekananda életében. This event is precisely what happened before Swami Vivekananda went to the United States and participated in the first World Parliament of Religions in 1893, September, I think, but it will come. Ez az esemény, az az időszakkal függ össze, mielőtt Vivekananda az Egyesült Államokba ment volna, hogy ott részt vegyen és elmondja híres beszédét az első, a világvallások első parlamentjében. Ez a cím, magyar this is the title, magyar fordítása Swami Vivekananda, a fanatizmus vége és a lét egységének filozófiai tanítása. Here is Swami Vivekananda in St. Louis in the US, just when he arrived there before the World Parliament. Ez Swami Vivekananda St. Louisban mielőtt megérkezett, mielőtt részt vett volna a vallások világparlamentjében. Just a photo about functions in Chicago 1893. It's not fordítva. According to very recent tradition, before he went to Chicago, he swam from Kanyakumari to this rock and meditated there for 3 days and attended illumination. Egy nemrégi hagyomány szerint, mielőtt elindult volna a vallások világparlamentjéhez, átúszott Kanyakumari valahol az Aklánban, erre a Szikla-szigetre, és ott meditált 3 napon át. The island is traditionally believed to have been the scene of an earlier meditation that of the goddess Kanyakumari, who wanted to be the wife of Shiva and prayed there, and her feet were imprinted in the rock. A hagyomány szerint Kanyakumari Isten, aki szerette volna, hogy Shiva feleségül vegye, ott meditált és imádkozott, és lábai nyoma bemélyedtek a sziklában. In the 1960s, a memorial was built in the memory of this event. Az 1960-as években építették fel ezt a Vivekananda szikla projektet, amelyet sokan látogatnak. For example, néhány sadhu. According to tradition, he obtained illumination there, realized the truth of being, and then went to Chicago and gave this address. A hagyomány szerint ott elérte a megvilágosodást, Chicagóba ment, és ezt a beszédet mondta szeptember 11-én, amely ma is erősen aktuális. I think this is quite topical today. The present convention, which is one of the most august assemblies ever held, is in itself a vindication, a declaration to the world of the wonderful doctrine preached in the Gita. Whosoever comes to me, to whatsoever form I reach him. All men are struggling through paths which in the end lead to me. Sectarianism
bigotry and this horrible descendant fanaticism have long possessed this beautiful earth. They have filled the earth, they have filled the earth with violence, drenched it often and often with human blood, destroyed civilization and sent whole nations to despair. Had it not been for these horrible demons, human society would be far more advanced than it is now. But their time is come, and I fervently hope that the bell that tolled this morning in honor of this convention may be the death knell of all fanaticism, of all persecutions with the sword or with the pen, and of all uncharitable feelings between persons wending their way to the same goal. Nem fordítom le. Azt remélte Vivekananda, hogy a vallások világparlamentje az első lépés arra, hogy a fanatizmus, amely vérrel és gyűlölettel hintette tele a földet, végre véget ér, és az emberek felismerik pontosan azt a tanítást, amelyről Ruzsa tanár úr beszélt, a lét egységének tanítását, mert szerinte ez minden vallás lényege, és ez az etika alapja. Akárhonnan is vettem. He expected that people would recognize what he believed to be the metaphysical truth behind ethics, namely the teaching of the unity of being. He might have been a very good metaphysicist, he was a bad prophet, a poor prophet. Valószínűleg nagyon jó metafizikus volt, nagyon rossz proféta volt. What he hoped has not yet come. What he hoped for has not yet come, amit remélt, az még nem jött el. And here is almost the end of my small talk. I would like to add just one thing. Ez majdnem a vége ennek a rövid beszédnek, csak egy dolgot szeretnék hozzátenni. I don't believe that this is, that Tyson and in his footsteps Vivekananda were right that this metaphysical doctrine was only formulated in the Vedanta. Nem hiszem, hogy amit Schopenhauer, Tyson és Vivekananda mondott, történetileg igaz volna, hogy csak a Vedanta fogalmazta ezt meg. The doctrine of the unity of being is a quite widespread metaphysical doctrine which you find in European philosophy, namely Platonism, especially Neoplatonism. Ezt megtaláljuk az európai filozófiában, a platonizmusban, új platonizmusban. Almost well known it is that you find it in Arabic philosophy. It is called the doctrine of Wahdat al-Wujud, the unity of being. That all rational beings, all sentient beings are of one essence. Meg lehet találni az arab filozófiában, úgy hívják Wahdat al-Wujud, a lét egysége, amely arról szól, hogy minden érzékelő és gondolkodó lény egyetlen egy lényegből van. But it can be found also in Christianity. And the interesting thing is that it was precisely used for justifying the commandment of the gospel, love thy neighbor as thyself. De megtaláljuk a keresztény filozófiában is, és érdekes módon erre használták. A korai keresztény filozófiában arra használták, hogy ezzel a tanítással magyarázzák, szeress fele barátodat, még te magadat tanítását. A very interesting place where you can find it is the letters of Saint Anthony, the first hermit. Nagyon érdekes hely, ahol ezt megtaláljuk, Szent Antal, az első remete levele. The authenticity of these letters are
is discussed, but I believe it's beyond doubt, ezt very good scholars have proven. Ezeknek a leveleknek a hitelességét vitatják, de szerintem kiváló tudósok már bebizonyították, hogy hitelesek, csak nem mindenki akarja elfogadni. And he there establishes precisely this doctrine. És ott pontosan erről beszél, there is an intellectual substance common to all human beings. Van egy intellektuális lényeg, amely mindenkinek a közös lényege. The fall consists in the fact that we forgot this truth. A bukás abból következik, hogy elfelejtettük ezt az igazságot. And the return was operated through Christ, és a visszatérést Krisztus adta meg by taking on this universal intellectual substance. The incarnation of Christ, according to this doctrine, doesn't make any sense before the doctrine of the unity of being, because by taking an individual substance, he could not have redeemed the world. Mert hogyha felvesz egy egyedi lényeget, azzal nem tudja megváltani az egész emberiséget. So this is there. I don't want to expand upon it because time is short, but I wanted to add these thoughts to what Professor Ruzsa has so beautifully explained. Az idő rövid, nem akarok ennél tovább menni, ennyit szerettem volna hozzátenni ahhoz, amit Ruzsa tanár úr elmondott nekünk. Thank you, köszönöm. Your Excellency, Director Mishkumar, distinguished guests, ladies and gentlemen, I would like to conclude this series of our three presentations today with simply telling the life and the core teachings of Swami Vivekananda and kind of giving a framework to what the professors have said now. As Dr. Kumar has said, Swami Vivekananda was a major force in the revival of Hinduism in colonial India. The key concepts of the independence movement are based on his teachings. On the basis of his interpretation of Advaita Vedanta, Vivekananda roused awareness of the nation and linked spiritual individual development with social welfare. He introduced Hinduism to the world in a way that it became acknowledged as a major world religion, and he conveyed a message of religious tolerance to the Western world. Today we celebrate the 152nd anniversary of his birth, which took place in Kolkata, and he was born into a wealthy Kayasti family. He was educated both in the Indian tradition, which means he was reading the scriptures, the Vedas, the Upanishads, the Puranas, epics, and the rest. And also, he learned Western philosophy in his college years. He learned Western philosophy and European history. So this dual education made him realize what the true treasure, the true value of his own tradition was. And also it equipped him with the means to present it in the Western world when he came to Chicago. During his college years, he was attracted to the saint Ramakrishna. And in the beginnings, their meeting was not without conflicts, because Ramakrishna was a worshipper of Kali, the mother goddess. So in a way, he worshipped an idol. This is also a part of Hinduism. But Vivekananda
as Professor Ruzsa and also Professor Perczel talked about it, was a follower of Advaita Vedanta, in which Brahman is nirgun, which means that it doesn't have a form, it is an entity which cannot be really described in words. Whereas the Saint Ramakrishna was worshipping the goddess Kali. So in the beginning, the young Narendra, as his name was, Narendra Nath, he wasn't sure whether to follow this man or not, but after several visits and kind of supernatural experiences in meditation with the saint, he became more and more attracted to him, and he became a follower of the Saint Ramakrishna. So much that after the death of the saint in 1886, he became the chief disciple, the leader of the disciples. Actually, Ramakrishna himself appointed him to be the leader of the disciples after his death. So he founded the Ramakrishna Math in Baranagar, and afterwards he took on the robe of a sannyasin, a wandering ascetic, and he went to all corners of India, mostly on foot, and he spent his time in royal court, and he was studying and discussing with the most learned scholars of his time. He was studying the scriptures, the Hindu scriptures, but at the same time he was experiencing the extreme poverty of the nation. So it was then, at the end of this 5-year journey in India, that he reached the southernmost top of the Indian subcontinent, and he swam to the island that Professor Perczel has shown us, and he was meditating there, and in his meditation he had a vision, and now I would like to quote from him. He says, "We are so many sannyasis wandering about and teaching people metaphysics. This is all madness. Did not our Gurudeva used to say, an empty stomach is not good for religion? We, as a nation, have lost our individuality, and that is the cause of mischief in India, of all mischief. We have to raise the masses." And this was the turning point. From there on, he dedicated his life to raise the awareness of the people as individual beings and as a nation. And the basis of this was Advaita Vedanta, the teaching that Brahman, universal God, is the same as Atman, the soul in ourselves, which is kind of a simplified way of speaking about metaphysics, but this is how he could reach out to ordinary people. And this is how he could show them to find strength in themselves. Because if you realize that your own soul is a spark of the whole great divine God, then you are fearless. You will not fear anymore. So this is how an ordinary person can raise strength, and with the strength of all individuals, the nation can be uplifted. And also this is how, and another interesting part, or an interesting corollary of this, is that the uplift of the people will end in the uplift of the nation, and also all social mischiefs and all social distress can be put to an end in this way. So after his meditation, after his realization of this truth that Atman, Brahman, individual strength, and the uplift of the whole society, and the uplift of the Indian nation, they all kind of work together. After this realization, he went to the Congress, the Parliament of Religions, and he
he had that famous speech which was warmly welcomed by the American people, by media and press, and he was invited to give speeches, to go on a lecturing tour in America. So he spent the next 5 years touring America, giving speeches, lectures, and he collected many followers for Advaita Vedanta, and he also founded Vedanta Society, Vedanta centers in New York and in San Francisco later on, and he visited England and he met the great personalities of his age. He went back to India, where he also found Ramakrishna Mission with the main goal to address social issues, to help the poor and he reached Mahasamadhi. He died in 1902 while he was in deep meditation, so he didn't live up to 40. He died at the age of 39. And I would like to finish my brief presentation with a quote from him, saying what he thinks India has to give, has to offer to all nations, to the rest of the world. He says, "Gift of political knowledge can be made with the blast of trumpets and the march of cohorts. Gifts of secular knowledge and social knowledge can be made with fire and swords. But spiritual knowledge can only be given in silence, like the dew that falls unseen and unheard, yet bringing into bloom masses of roses. This has been the gift of India to the world again and again." És akkor most magyarul is megpróbálnám gyorsan összefoglalni. Nagyjából Vivekanandának az életéről beszéltem. Most ugye 152. évforduló, születésének 152. évfordulóját ünnepeljük ma. A 19. század végén a legkiemelkedőbb hindu gondolkodója volt, ki megújította a hinduizmust, és sajátosan értelmezve az Advaita Védántát, összekötötte az egyéni lelki fejlődést és a lelki utat az India egészének megújulásával és a társadalmi felemelkedéssel. Az 1893-ban Chicagóban megrendezett vallások parlamentje, ez sokszor elhangzott ma, de valóban ez volt az az esemény, amelyik India felé fordította a világ figyelmét, akkor a visszhangja volt a korabeli sajtóban, és Vivekananda volt igazából a hinduizmus élő követe ebben a parlamentben, és innentől fogva szárnyára kapta őt a hírnév, és kézről kézre adogatták, tehát egy ilyen tanítókörutat, egy előadáskörútat szerveztek számára Amerikában, és többször Angliába is eljutott, és itt Vedanta központokat szervezett, hozott létre, követőket szerzett, és a vallások egyenlőségét és a toleranciát tanította. Igen, visszament Indiába, ahol megalapította a Ramakrishna missziót, ami a társadalmi nehézségek, a szegénység megszüntetésére, annak könnyítésére jött létre, több Vedanta folyóiratot alapított, és kolostorokat is Indiában. És szeretném befejezni egy idézettel, amit Vivekananda mondott arról, hogy mi India fő ajándéka a világnak, és ez így szól. A politikai tudás ajándékát harsolánk zaja és seregek massírozása mellett lehet átadni. A világi tudást és a társadalmi tudást karddal és tűzzel lehet átadni. A spirituális tudást csak csöndben lehet átadni, mint ahogyan a harmat láthatatlanul és hallhatatlanul száll alá, és mégis rózsák százait borítja virágba. Ez India ajándéka a világnak újra és újra. Köszönöm szépen!
I want to thank Dr. Ruzsa, Dr. István Perczel and Ms. Aklan. Now I avail this opportunity and request His Excellency to kindly come and conclude today's panel discussion on life and philosophy of Swami Vivekananda. His Excellency, sir. Our distinguished panelists, great savants, kiváló előadóink, nagy tudósaink, the great devotees of a universal religion, az általános vallásunk nagy hívei, all of you, sisters and brothers of Hungary. mindnyájuk magyar testvérek. Today is a very special day for us. Ma rendkívül különleges napot éltünk meg. Today we observe the 152nd birth anniversary of the great saint, philosopher, and a very practical man who rode like a colossus on the form of the Indian Renaissance. Egy nagy embernek a születésének a 152. évfordulóját ünnepeljük, aki filozófus volt, szent és rendkívül praktikus ember, aki meglovagolta az indiai kolosszust. Who was the single greatest interpreter and exponent of Vedanta to the Western world. A nyugati világ számára ő volt a Vedanta legnagyobb értelmezője és átadója. Long, long time back, in the 8th century, a great man had arrived on the Indian spiritual scene. Réges-régen, a 8. században egy nagyszerű férfi érkezett az indiai spirituális szintérre. His name was Adi Shankaracharya. Adi Shankaracharya volt a neve. You will soon see a picture, a film on his life after a short break. Hamarosan a szünet után alkalmunk lesz megtekinteni egy filmet az életéről. We are deliberately showing this film today. This is the only film, Indian film, which has been made in Sanskrit. Szándékosan mutatjuk ma ezt a filmet be. Ez az egyetlen indiai film, amit szanszkrit nyelven készítettek. This film shows what actually Vedanta was. Ez a film bemutatja, hogy valójában mi is volt a Vedanta. As a spiritual doctrine. Spirituális tanításként. Much later, in the 19th century, which is after a passage of 1100 years, jóval később, 1100 éve elteltével a 19. században Swami Vivekananda gave a very practical, a very modern interpretation of this spiritual doctrine. Swami Vivekananda rendkívül gyakorlati, modern értelmezését adta ugyanennek a hagyománynak. And related that to entire humanity. És az egész emberiségre kiterjesztette. His appearance at the Parliament of Religions on 11 September 1893 was purely coincidental. Teljesen véletlen volt megjelenése a vallások parlamentjén. Actually, after his famous meditation on the island of Kanyakumari, which was explained in great detail, híres meditációja után a szigeten, amelyet részletesen elmagyaráztak. and if you go to Kanyakumari and you go to that spot, you will physically, visibly see India. Ha elmennek Kanyakumariba, a kikötőbe, You will see India how it has curved from there. One side to the west side, the other side to the east. It has formed out of there.
Fizikailag megtekinthetik egész Indiát, keletre és nyugatra, ahogy kiterjed a két irányba, ahogy onnan nőtt ki. On one side would be the Arabian Sea, the other side would be the Bay of Bengal, and that itself is placed in the Indian Ocean. Egyik oldalt az Arab-tenger, másik oldalt a Bengáli öböl, és az egész az Indiai óceánban. Just the point where all the three seas have merged, that is the point where Swami Vivekananda had meditated. Azon a ponton, ahol a három tenger összeér, meditált Swami Vivekananda. He had two thoughts in his mind at that time. Két gondolat járt a fejében akkor. That India had lost its glory. Hogy India elveszítette a dicsőségét. And how to revive that lost glory. És ezt az elveszített dicsőséget hogy lehet visszaszerezni. And how to tell the West that, of course, the West is developed, very rich, but there is a strong strain of materialism which passes through Western sentiments, Western behavior. How they can take the wealth of the East through India. És hogy lehet elmondani a nyugatnak, ami ugye rendkívül gazdag és fejlett, hogy ezzel a gazdagsággal és fejlettséggel egy nagyon mély materializmus is jár, ahogy India gazdagságát is elvették. And how there can be a dialogue between the West and the East. És hogy jöhet létre párbeszéd kelet és nyugat között. He didn't know about this World Parliament of Religions at that time. He didn't know about the Parliament of Religions at that time. Nem tudott még erről a vallások világparlamentjéről ebben az időpontban. Nor did he ever think of going outside faraway land. He had no means to do that. Eszébe sem jutott, hogy távoli földekre utazzon, nem is volt rá lehetősége. There was a person, a Maharaja of a small principality called Khetri, the Maharaja of Khetri. A Khetri fejedelemségnek egy kisebb maharajája. Who became a friend of his. Barátkozott meg vele. Who had heard about this Parliament of Religions. Aki hallott erről a vallások parlamentjéről. And he told Vivekananda, why don't you go there and represent what you can talk about Hinduism, about our religion. És megkérdezte Vivekanandát, miért nem megy oda és adja elő, amit tud a mi vallásunkról. He funded for his travel there, because those days also you had to go by ship, long voyage to a distant place. Ő fedezte az úti költségét, hiszen ebben az időben még hajóval kellett ilyen távoli utakat megtenni. But Vivekananda was late. When he went there, when he reached there, the registration was over. De Vivekananda elkésett, mire odaért, már nem lehetett jelentkezni a részvételre. He moved around, whatever little money he had got, he spent all that money. Then he didn't know what to do after that. A maradék pénzét már elköltötte, és ott volt, nem tudta mihez kezdjen. He moved around like a pauper on the streets of Chicago. Then somebody said, you go to Boston. Boston is a cheaper place. You will live a little better in Boston. So he went to Boston. Chicago utcáin járkált, és aztán valaki azt ajánlotta neki, hogy menjen inkább Bostonba, mert ott olcsóbb a megélhetés. Úgyhogy oda ment. And as he was somehow pulling along in Boston, a kind lady one day looked at his personality, his robe, his ochre robe. He looked very distinct. He looked very, very different. És Bostonban egy nap egy kedves hölgy meglátta a vörös köpenyét, teljesen máshogy festett, mint bárki más, és megszólította. And he asked him, who are you? Why have you come here? Miért jöttél ide? Mit keresel itt? And he explained why he had come there, the purpose. And he said that, I don't know, I wanted to attend this parliament, but now I think it is not possible because the time is gone and what do? I'll have to go back to India. Elmagyarázta a jövetele célját, és azt, hogy most már lemaradt, nem tudja, hogy mihez kezdjen, valószínűleg vissza kell mennie Indiába. This lady knew a professor called Professor Wright.
in Harvard. Ez a bizonyos hölgy ismerte ezt a bizonyos Wright professzort Harvardról. And he said, you go back, you go to Harvard, meet this professor. És azt mondta, menjen csak vissza, keresse fel ezt a professzort. Vivekananda met Professor Wright. Így is tett Vivekananda. And when he met him, Professor Wright said, who is asking for your credentials? You are as much as the splendor of the sun. Professor Wright azt mondta, ki kér öntől bármiféle bizonyítékot, hogy kicsoda, olyan fényes ön, mint a maga a nap. He explained to the organizers of the World Parliament, here is a person who claims to be a Hindu monk. Elmagyarázta a szervezőknek, hogy itt egy illető, aki hindu szerzetesként adja elő magát. I am sending him to you. And he said, you don't need to take his credentials, you just register him. Önökhöz küldöm, nem kell papírokat vagy ajánlólevelet kérni, egyszerűen csak írassák And a Vivekananda was programot. registered as a late participant. He was kept at the end of the first day of the deliberations of the parliament. És késői megjelenőként befogadták az első nap legutolsó programjába. They kept him at the end because they didn't know what to do with him. The Azért program had all been, by that time, tied up. All the speakers had been finalized. There was a representative from Brahmo Samaj, Keshav Chandra Sen was there. There was a representative from the Sinhalese Buddhist faith. Many representatives were there to the World Parliament. Azért tartották a végére, mert már az összes hely elkelt, az egész program fixálva volt, voltak már más keletiek is. And when his turn came to speak, he rose up and he addressed the audience as sisters and brothers of America. Mikor eljött az ideje, felkelt, és amerikai testvéreihez szólt. The moment he finished that address, the entire hall of 3,000 people rose up on their feet for a standing ovation. Amikor befejezte a mondókáját, az egész jelenlévő társaság 3000 ember egyenként fölállt és megtapsolta és ünnepelte. There have been many media reports of this particular scene where they say that the people couldn't understand what was happening. It was like a current passing through them when this man came up before them to address them. A sajtóban ez aztán nagy hírt kavart, hogy egyszer csak mint valami folyam ment végig, valami energia az embereken, senki nem tudta, hogy mi történt, csak így belülről éreztek valamit. The rest is history, as my previous speaker had so very elaborately mentioned. He stayed on for 4 years until 1897, came back to India after setting up the Vedant societies in New York and San Francisco, then came to India and set up the Ramakrishna Mission and the Ramakrishna Mutt. Then again he went back in 1899 to US, stayed 1 year, came back in the year 1900. A többi már történelem, amint az előadóink is mondták, 4 évig maradt ezután Amerikában, ott felállította a missziót, majd visszatért Indiába, ahol a Ramakrishna missziót, majd ismét visszatért Amerikába, és ismét Indiába. Why did the West embrace Vivekananda's thoughts, his vision so much when he was mostly talking about India? Miért ölelte a nyugat annyira kedvére Vivekananda gondolatait és látomásait, mikor ő végig jóformán csak Indiáról beszélt? What was the relevance for the Westerner to appreciate a person who has come from the East, from India, who looks like a monk and talks about Indian religion, which is Hinduism. In fact, the entire speech of the first day was devoted to Hinduism. Volt a kapcsolata a nyugati embernek egy indiai baráttal, aki megjelenik, és ezen a bizonyos első napon előadott beszédében például kizárólag a hinduizmusról beszélt. The Western man's mind was looking for some knowledge. A nyugati ember elméje valamilyen fajta
tudást keresett. He had enough of the material pleasures of life. He had done enough progress in science, in technology, which have filled the Western civilization like nothing else before. Betelt már az anyagi élvezetekkel, elege volt már a materializmusból, a tudománnyal és a technológiával, ami abban az időre már teljesen betöltötte a nyugati világot. All he lacked was the spiritual touch. A spirituális érintés. The reason of who he was, what he was doing, why he was doing, and what role he was playing in the society, which were fundamental questions. A lényeges kérdések, hogy ki az ember, mit csinál a társadalomban, milyen szerepe van, ezekre nem volt válasz. Swami Vivekananda answered each and every doubt of the Western mind. De Swami Vivekananda, a nyugati elme minden kétségére választ adott. He empowered the Western mind not to look at the East in particular, but to look within themselves. Arra adott lehetőséget a nyugati elmének, hogy nem csak keletre nézhet, hanem befelé is nézhet önmagába. He instilled faith in man. Visszaadta a bizalmát az embernek önmagában. He started by saying, each one of you is endowed with divinity. Azt mondta, valamennyien telve vagytok. Each one of you is divine in this congregation. Az isteni erővel. Ebben a gyülekezetben mindenkiben jelen van az isteni. What does this do? This philosophy of saying that you are divine, it does two things immediately. Mi következik ebből a filozófiából, hogy It isteniek makes you vagyunk? strong, it empowers you, that I am divine. Az egyik az erőt ad, isteni vagyok. And second, it breaks down the barriers between you and I. If I am as divine as you are, there is no difference between you and I. Both of us are divine. A másik megszünteti a közöttünk lévő gátakat. Ha én is isteni vagyok, és te is isteni vagyok, vagy nincs különbség közöttünk. That is what Swami Vivekananda did. Ezt érte el Swami Vivekananda. He said we progress from higher truth, from lesser truth to the higher truth. Az alsóbbrendű igazságtól a magasabb-rendű igazság felé haladunk, mondta. Not from untruth to truth. Nem a nem igazságtól az igazság felé. We are already endowed with truth. Már most birtokunkban van az igazság. We are already endowed with that spirit of divinity within us, what we call the Brahman. Már most bennünk van a Brahman, az isteni szellem. The difference between you and I is just I am a little more aware that I contain that divinity. You still have to get your awareness. A különbség önök között és én köztem, mondta, mindössze az, hogy én egy And in the picit world of God, jobban tudatában each one vagyok. of us has the strength for that awareness, to inculcate that awareness. És Isten világában valamennyien rendelkezünk. In the Upanishads, the nature of the soul is said to be having three qualities: Sat, Chit, Ananda. Az Upanishadokban a lélek három képességgel van felruházva. Sat, truth, Szat, with a capital T. az igazság nagy kezdőbetűvel. Chit, bliss, consciousness, awareness. Csit, egyfajta isteni jelenlét, vagy tudat, ottlét, ébrenlét. Awareness. After that, Ananda. Ananda is happiness, joy. Majd pedig Ananda, ami a boldogság. See the connection between that? You are yourself the consciousness, divine consciousness, or what we call soul consciousness. Through that, you discover the truth, which is Brahman, T, with a capital T.
that is Brahman. Látjuk az összefüggést ezek között. Mi vagyunk maga, ez a magasabb tudat, ezen keresztül felfedezzük a nagybetűs igazságot. And after having discovered that, you get the ananda, you get the happiness. Ebből pedig egyenesen származik az ánanda, a boldogság, amiben részünk lehet. This is what the message which Vivekananda was conveying to the West. Ezt az üzenetet adta át Vivekananda a nyugatnak. What are the practical ramifications? Why do we appreciate Swami Vivekananda so much over many other saints who have come and gone? Mik ennek a gyakorlati következményei? Miért értékeljük olyan magasra Swami Vivekanandát más szentekhez képest, akik jöttek, aztán is Swami jöttek? Vivekananda lived for hardly 39 years on the face of this earth. Alig 39 évig élt ennek a földnek a felszínén Swami Vivekananda. And you know Adi Shankaracharya? He lived for 32 years. Great people. Years don't count. És ez az említett másik valaki pedig csak 32 évet élt. És mégis ilyen Swami nagyon Vivekananda korlát. said, my body is like a garment, like a worn out garment. Swami Vivekananda azt mondta, a testem olyan, mint egy That has ruha, no consequence. amely már elkopott. So long as the truth is there, Ameddig az igazság ott van, and the truth is recognized by others, és ameddig a mások észreveszik ezt az I have igazságot, served my mission. elvégeztem a feladatomat. Vivekananda passed away in 1902. Vivekananda 1902-ben And even today, people in India, overseas, wherever I have myself seen Vedanta societies in America, people are passionate about him. És még ma is saját szememmel láttam például Amerikában a Vedanta társaságokban, az emberek lelkesednek érte. If you go through his collected works of 8 volumes, Ha elolvassuk a 8 kötetes összegyűjtött and I műveit, must say here that these volumes are like fire. és el kell mondanom, hogy ezek a If you kötetek go through these volumes, olyanok, mint a tűz. there is a sure chance that you will catch fire. Ha elolvassák őket, biztos, hogy ez a This tűz fire megérti önöket. is the spire of spirituality. Ez a spiritualitás tüze. This fire is the fire of dedication, of commitment. Ez a tűz az odaadás, a teljes elkötelezettség Commitment tüze. to a cause. Egy ok, egy célért való odaadás. Vivekananda debunked religion, organized religion. He said there is no sense of promoting Hinduism or any other religion to a hungry person who is dying of hunger, who is dying of poverty. Vivekananda a szervezett vallást nem tartotta különösen nagyra, azt mondta, hogy semmi értelme nincs oda menni és megtéríteni valakit, aki éppen éhen halni készül. If you want to promote religion, first feed him. See that he is fed. Hogyha a vallást akarjuk kiteljesíteni, először adjunk enni az illetőnek. The Ramakrishna Mutt, the Ramakrishna Mission are engaged in a yeoman service of promoting education, A Ramakrishna Misszió ilyen szolgálatot Healthcare. csinál. Egészség, disaster relief. katasztrófa, The social oktatás. work which this organization is doing is far better than any kind of spiritual work. Ezeket segíti, és ez sokkal többet ér, mint bármilyen fajta konkrét spirituális misszió. Vivekananda constantly referred to the Bhagavad Gita. You know the Bhagavad Gita, the treatise for the Hindus for knowledge, one of the 3 books. Mindig a Bhagavad Gitából vett idézeteket, ami ugye az egyik a 3 szent könyvből. 4 ways of reaching the absolute, which are called the yogas. 4 féleképpen juthatunk el az abszolúthoz. And he Ezeket picked a up jogáknak Karma hívnak, Yoga. és a karma jogát választotta ki.
He picked up Karma Yoga as the yoga which is applicable to the world today. Mint a mai világban valóságosan használható jogafajtát. He said, first you go to the field, work with the people who are destitutes. Azt mondta, először menjünk ki a mezőre, és dolgozzunk a kétségbe esett emberekkel. You will get your spiritual virtues out of that. Ebből fogjuk megkapni a spirituális erényeinket. Vivekananda's Vedanta is called the practical Vedanta, the practical doctrine of Vedanta. Vivekananda Vedantáját a gyakorlati Vedantának hívjuk. And therefore it has a relevance throughout the world, any place, any time. It is like Mahatma Gandhi delivered peace and non-violence to the world. Vivekananda also delivered Vedanta to this world with a practical and universal application. Ezért az egész világra érvényes ma, akár csak, ahogy Mahatma Gandhi a békét terjesztette, Vivekananda ezt. He never got on to the political field of the struggle in India, what was going on. Because India at that time was in the thick of the freedom struggle. We were right in the middle of the freedom struggle against the British. He never went to that. Politikai szintére sohasem jutott el a működésbe, holott India éppen abban az időben But millions and millions of Indians, felszabadulás. Gandhi, Nehru, Tagore, each one of them have been inspired by the words, by the vision of this man who was even younger than them. De indiaiak millióit inspirálta, ihletet adott ez a náluk még fiatalabb. That was the magic of Swami Vivekananda. Ez volt Swami Vivekananda varázsa. And that is why we observe his day, which is also called the National Youth Day in India. És ezért ünnepeljük meg a születésnapját, amit Indiában a Nemzeti Fiatalság napjának is hívnak. Because he has written so many inspired teachings, inspired talks, which he calls inspired talks, which are particularly meant for the younger generation in the society. Hisz olyan sok lelkesítő dolgot írt a fiatalságuknak. I will end here, but I will just request that after this we have an exhibition. Do we have that? We have put before you an exhibition of some of his books and a few other materials. We also have some pictures of his life, which we are showing as a pictorial description of some important facets of Swami Vivekananda's life. Itt most befejezném, csak előbb ezt szeretném mondani, hogy a kiállításon a könyveit, valamint az életéről készített képeket is meg lehet tekinteni. You are free to buy some of the books which are available now, but we can also take orders from you. These books are very, very reasonably priced because we got them straight from the Ramakrishna Mission in Kolkata, which is the headquarters of the Ramakrishna Mission. A könyvek egy részét meg is lehet venni, más részét meg lehet rendelni, rendkívül szerény az áruk, hiszen egyenesen a kolkattai Ramakrishna misszióból rendeltük őket. After that, we have a little break with some refreshments and come back to this theatre to watch Adi Shankaracharya. Utána rövid szünet és frissítők után visszajövünk, hogy a filmet megnézzük. This is an activity of what we are calling the Vedic Society of Hungary. Ez a Magyarországi Védikus Társaság egy. I'm very happy to see that a lot of you have shown interest in this lovely personality who had illumined the lives of so many people in India and abroad. Örülök, hogy ilyen sokan érdeklődnek ez iránt a kiváló személyiség iránt, aki Indiában is másul, mindenkinek az életét világosítja. Must have announced about the essay that is already done. We are instituting a competition, essay competition for young minds to talk about what Vivekananda means to them.
fiatalok számára kiírt eszé versenyről már volt szó, hogy We will nekik take the best essays to Vivekananda. be published. We have a publication called Amrit in our next issue, as well as the main publication of the Ramakrishna Mission, which comes out from India, from Kolkata. We are going to publish them there also. Ami a saját kiadványunkban meg fog jelenni, illetve a kolkattai Ramakrishna misszió. These essays could be in English or in Hungarian or even Hindi. Those who would like to maybe write in Hindi. Angolul, magyarul vagy hindül is lehet. I have another announcement to make. It just come in my mind. És még eszembe jutott egy fontos dolog. Swami Vivekananda was perhaps the most clear advocate of an interfaith harmony. Swami Vivekananda talán a vallások közötti harmónia legtisztább szószólója volt. Even if you study his first speech at the Parliament of Religions, where he says that like all rivers may come from different sources, but they mingle in the sea in one way. All paths may come from different ways, but they lead to one goal. He's clearly talking about the essential unity, which was mentioned here also by the learned professors, of being. Híres első beszédében is arról beszélt, hogy bár lehet, hogy különböző hullámai vagyunk ugyanannak az óceánnak, To egyek respect vagyunk. that aspect, we propose to have an interfaith function here, sometime in the end of February or beginning of March for all of you. Ennek a tiszteletére egy vallások közti eseményt szeretnénk itt talán február végén vagy március elején tartani. Where we shall invite representatives of all major religions and the denominations. Meghívjuk az összes fő vallás és más felekezetek képviselőit, And speak on what they mean by truth és arról beszélünk, hogy mit értenek igazság alatt, and what is the relevance of truth to one's life. és hogy kapcsolódik ez az életünkhöz. We shall announce that in course of time to you all, and we hope to see you there. Ezt ki fogjuk hirdetni önöknek, és mindenkit szeretettel várunk. I wish you all a very, very enjoyable, meaningful and spiritual evening. Mindenkinek kiváló, értelmes és spirituális napot kívánok.